Sziasztok! A mai videóban Haley-vel fogunk menni invázióra. Itt Thunder Cage-et fogunk használni, Piercing Light-ot, ugyanaz a setup, mint tegnap. Itt a boss DPS build, ezzel nyilván bosszokat kell ölni, de ma ezzel fogunk menni az inváziós buildemmel. Ezt most csináltam nektek, igazából le tudjátok kopizni, hogyha esetleg megvan nektek Haley, és ki van buildelve, de inkább olyan karaktert használtok, ami tényleg kicsit tehát DP-s, ugye, kicsit tankosabb, mint például Glade meg lehet úgy csinálni, Ajaxot meg lehet úgy csinálni, még nem tudom esetleg melyik karakter, ugye Kyle is jó lehet, szóval vannak elég nagy a választék. Ugyanezt kell csinálnunk, 2 perc alatt kell végeznünk, és most Impact Rounds-osan nem szabad jönni. Most a nehezebb fajta van, tehát most a szimbólumos van a mai nap. Megmutatom, hogy kell letolni, aztán igazából kész. Elmagyarázok mindent, hogy működik, stb. Ki kell lőni nyilván a tóvereket. Negyedik az egy pohár. Akkor a negyedikre nem lőjük. Első lefele C. És akkor ez lesz az. Igen. Itt fel kell húzni. Úgy 3-at belerövünk, 1, 2, 3, jó. Elkezdjük lőni. Már harmadik pohár. Azon nem volt szimbólum. Első felfele, harmadik pohár, első felfele. Na. Kacok. Jó. Ugyanazt csináljuk. Kilőm a bobokat. Gyorsan, amelyik zavar. És akkor elkezdjük darálni ugyanúgy. Első felfele C. Első felfele C. Azon nem volt semmi. Harmadik. Első felfele C. Harmadik. Ez lesz az. Első felfele C, harmadik. Majd megmutatom, hogy mi kell nézni, a szimbólumokat, azt lehet, hogy nem mutattam nektek. Itt. Így. Így. Úgy szétlőjük a szemecskéket, kész. Negyedik felfele tehát ez már nem is lehet. Negyedik felfele, harmadik C. Harmadik. Ja.
Még így se elég tankos a Héli, látjátok? Pedig amúgy kicsit tankosabb karakter, mint egy Bunny, de még azért így se elég tankos, hogy kibédáltam. Oké, most már csak a boss fázis van, ott ugyanezt fogjuk csinálni. Jó. Eljövünk, lelőjük. Közben a boss is lő minket, sajnos itt már. Jó, harmadik az egy ohár. És a második egy harmadik egy pohár, második egy harmadik pohár, második egy ez jó lehet. Megkeressük a boss, nem látom, hogy hol van, ott van messzebb. Lelőjük róla ezt a réteget. Úgy. Benyomjuk Hélivel a skillt. Felsztekkeli magára a dolgokat. És akkor lelőjük. Hopp, elfelejtettem átváltani a fegyvert. Én hibám volt. Jó. Mindjárt betölt a skill megint. Ő is elnyomja. Lefagyaszt, nem baj. Mi is. És adunk a fejének. Úgy. És 5 perc alatt végeztünk a küldetéssel. Szóval még így is, hogy elrontottam, még így is meg tudtuk csinálni időbe. Ezzel a builddel. Remélem segítettem valamennyit. Még szeretnék elmondani pár dolgot. Az első, vagyis hát igazából csak ezt szeretném nagyjából így most elmondani. Az első az, hogy hát mondok akkor kettőt, ami jó. Tehát az első, amit nem tudom, észrevettetek, nekem escape-et megnyomom, tehát a game menübe bejövök, akkor itt van egy Objective Challenge, és van az Event Challenge. Ugye még 8 nap volt hátra kb, tehát még 7 nap van hátra. Egy tréning, tehát hogy küldetést kell csinálnunk, research-et kell csinálnunk, ugye valamilyen fegyvert, katalisztot, bármit researcholni, tök mindegy, bármit researcholjatok, kell egy küldetést csinálni, és kell bosszokat csinálni, abból 2 darabot, és meg is van a napi küldetésetek. Ugye itt számolja, hogy mennyi idő telt el, ez meg, hogy mennyi idő van még a küldetésből. A másik, amit el szerettem volna mondani, ugye mindenkit bánt már, hogy vannak normál karakterek, ugye, és sajnos ugye nagy nehezen megszereztük őket, és ezzel csak az a probléma, hogy vannak ultimate-ek is, és nyilván miután megvan az ultimate, azután nem fogjuk használni a normál karaktert. A Nexont megkérdezték, és beszámoltak arról, hogy már dolgoznak azon, hogy ez meg legyen oldva. A normál karakterből át lehet majd ültetni az ultimate karakterbe a katalisztokat, illetve a energy activator, stb. Szóval tehát a normál karaktert is úgymond buildelhetjük majd, és akkor nem kell félni, hogyha bejön az ultimate, akkor már alapból úgy lesz, hogy jaj, most kezdhetem azt is kibuildelni, szóval ez meg fog szűnni, illetve biztos lesz követelménye, ugye mindegyik karaktert, normál karaktert fel kell húzni a 40-es szintre, hogy meglegyen ugye nekünk a megfelelő mastery rankunk, és utána nyilván elkezdhetjük majd az ultimate karaktert is akkor építeni. Szóval ez a 2 update volt, amit el szerettem volna most mondani nektek. Bármi kérdésetek van, akkor nyugodtan felteltitek nekünk,
Discordon, esetleg Facebookon is visszajelezhettek. Mindenkinek kellemes szép napot kívánok. Ilyen volt az új karakter, remélem tetszett nagyjából. És sziasztok!